A Nemzeti Színház meghívására Budapestre érkezett a legnagyobb spanyol színész, az egész világon ünnepelt rendező, José Luis Gómez. Tagja a Spanyol Királyi Akadémiának, és korábban vezette a Spanyol Nemzeti Színházat, aztán pedig Madridban megalapította saját színházát, a világhírű La Abadíját. 1976-ban a Cannes-i Filmfesztiválon a Pascal Duarte című film címszerepéért megkapta a legjobb férfi alakítás díját, ezt követően pedig a legnagyobb rendezőkkel dolgozott együtt, főszerepeket játszott, például Carlos Saura, Pedro Almodóvar, Milos Forman vagy éppen Josep Losey filmjeiben. Színházban pedig színpadon eljátszotta a világirodalom legnagyobb szerepeit, rendezőként pedig nem csak Spanyolországban ért el rendkívüli sikereket, hanem például Franciaországban is, a párizsi Odeonban, vagy éppen a Bastille Operaházban. Vendégünk tehát José Luis Gómez. Köszönöm szépen, hogy elfogadta meghívásunkat. Gracias por estar aquí. Gracias. Köszönöm szépen, hogy itt lehetek. Azt is elmondom még a nézőknek, hogy elindított ön egy speciális előadássorozatot. Ennek az a lényege, Cómicos de la Lengua, tehát a nyelv komikusai, a nyelv színészei, ez a címe magyarul. Ennek az a lényege, hogy a legnagyobb színészek, természetesen ön is, felolvassák a nézőknek a spanyol irodalom legnagyobb klasszikus szövegeit, a Cidet, vagy éppen a Don Quixótét. És ugye ez kapcsolódik ahhoz, amiért Budapestre jött, hiszen a Nemzeti Színházban most Vinyánszky Attila igazgató rendezésében lehet látni a Don Quixótét. Ha jól tudom, akkor lesz egy speciális este. Mi lesz az ön szerepe? Cómicos de la Lengua. A nyelvek komikusai mondjuk. Un proyecto de la Real Academia Española. A Spanyol Királyi Akadémia egyik projektje volt. Mis queridos oyentes húngaros. És kedves magyar nézők, es un proyecto de 10 grandes lecturas, hogy 10 nagy felolvasó estből áll. Grandes actores españoles. Nagy spanyol színészek működnek közre. La evolución. Tulajdonképpen ezzel szeretnénk bemutatni, hogy a spanyol nyelv miként alakult, hogyan fejlődött az elmúlt nagy 10 szöveg kapcsán. A 12. századtól a 20. századig ível át az egész. Dentro de esas lecturas, un lugar felolvasások sorában un trozo del Quijote que no existe. A Quixótéból is szerepel egy rész, de nem az, amit ma felolvasok. Pero con el tiempo, az idő múlásával estas lecturas me llevaron a volver a leer el Quijote de un modo muy intenso. En el Quijote Cervantes nagyon érdekes irányba is terelt, ugyanis a Cervantes-i Don Quixote tulajdonképpen nagyon érdekes irányba terelte a nyelvfejlődést. Estamos hablando de una lengua a nyelv que ha tenido una enorme fortuna. Tulajdonképpen nagyon szerencsés volt, történetileg is. No, sí, yo creo que es un azar de la historia. Talán a történelem is akarta, hogy így legyen, hogy a spanyol nyelv a világon beszélt nyelvek közül a második. Bien. Uno de los trozos del Quijote, yo me congratulo mucho cuando estuve anteriormente en el Festival Internacional. Itt voltam a Nemzetközi Színházi Fesztiválon. Attila, megtudtam, hogy Attila rendezni fogja a Quixótét. Me sentía muy contento y me gusta mucho Budapest. És Budapestet is nagyon szeretem. Admiro mucho a los actores húngaros. Csodálom a magyar művészeket. En ocasiones, viajes anteriores, he visto korábbi mucho teatro. Alkalmakkor is már sokszor elmentem itt színházba, a Katona József Színházba. Le ofrecí leer el que para mí es quizá uno de los capítulos más hermosos. Hogy felolvasok egy részt a Quixótéből, és ez az utolsó fejezetből van, a Testamentum. Nagyon érdekes leckét is ad arra nézve, hogy kell jól meghalni. Jól meghalni nagyon fontos dolog, ugyanis nagyon fontos. Después de una vida de loco, hogyha az ember egy ilyen őrült életet él, Quijote muere
akkor ugye mind ahogy Quixote is meghal. Az emberek gyakorta ugyanis nem gondolnak a halálra, hogy itt hagyjuk ezt az életet, ezt a létezést, és valamiféle ismeretlen felé megyünk. Van-e transzcendencia? Van, nincs, de mi valahogy visszatérünk oda, ahonnan jöttünk. És a Quixotében talán ez okozza számomra a legnagyobb örömet, vidámságot, belső megnyugvást, és remélem, hogy a nézők is ezt át fogják tudni érezni. Azt mondta, hogy az emberek nem szoktak gondolni a halálra, de akkor ezek szerint ön szokott? Önnek ez egy fontos gondolat? Hogy is mondta pontosan, hogyan kell szépen vagy jól meghalni? Foglalkoztatja ez a gondolat? Igen. A legutolsó film, amit készítettem, és nagyon szeretem ezt a filmet, ez a film az egyik legnagyobb spanyol értelmiségiről szólt, Miguel de Unamunoról, aki aztán confinado en una isla remota de las Islas Canarias. A Kanári-szigetek egyikére kellett számüzetésbe vonulni Primo de la Rivera idején, még a spanyol monarchia idején. Ugye az utolsó spanyol király támogatta ezt a diktatúrát. Mind ahogy annak idején a görög ezredeseket is támogatta a görög király. Ez nagyon érdekes volt, mert Juan Carlos aztán megtanulta a leckét, hogy soha többet ne támogassa, például amikor puccs volt a 80-as években. Nos, az egyik érdekes film részlet a halálról szól. És ezt is el kellett játszanom. Fölvetődött a gondolat, hogy nagyon egyszerűen kéne megoldani, természetesen. Su manera de morir también fue sencilla, fue más dramática, pero drámai módon halt meg Unamuno, de én a filmben inkább az egyszerűbb megoldást választottam. Mindenki meg is hatódott, átérezte, annak ellenére, hogy egyszerű volt a jelenet. Talán azért is hatotta meg a nézőket, mert azt próbáltam meg átadni, hogy az ember hogy is érzi, amikor megérti, hogy meghal. Azt az egyetlen pillanatot, amikor átmegy az egyikről a másik helyre. És amikor azt mondták, hogy vágás, és az emberek, az operatőrök oda jöttek, és azt mondták, hogy van valamire szükséged? Mert annyira meghatódtak. És mondtam, hogy igen, így szeretnék meghalni. Mert meghalni, élni is fontos, de meghalni is fontos. Az ember élete végén meghal, és jól kell meghalni, ez fontos. És az, hogy ön akár ebben az utolsó filmjében, vagy akár máskor is, filmben, színpadon, át kellett, hogy élje a halált. Ez segít az embernek, segít önnek a saját halált elképzelni, vagy arra felkészülni? Ezzel ugye minden ember az élet különböző szakaszaiban szembe kerül és gondol rá, csak érdekelne, hogy akinek ezt művészként át kell élnie, hogy milyen meghalni, az tud-e valamit abban segíteni, hogy azzal szembenézzen, hogy egyszer neki magának is meg kell halnia? Hay un momento en la vida del hombre, az ember életében van egy pillanat, y por mi edad, és az én koromban, pláne. Soy un hombre joven, físicamente joven. Fizikailag fiatalnak érzem magam. Como hago mucho ejercicio, sokat tornázom, fiatalnak érzem magam fizikailag. De hát azért már megvan a korom. A esta hora de la vida, en este momento de la vida, és ebben az életkorban el plantearse, az ember bizony foglalkozik el cómo morir, azzal, hogy hogy kell meghalni. Y el prepararse, és fel kell készülnünk rá. Internamente. Belül.
a un buen morir, aunque todo puede ser en la vida humana az ember életében lehet, hogy minden hiába való. Nem választjuk meg, hogy hogy élünk, vagy hogy halunk tulajdonképpen. Bármilyen ember életében van bizonyos előretervezés. Az ember gondolkodik azon, hogy is takarítson meg pénzt az életi végére, és a halál pillanatát nem tudjuk, mikor következik el. De meg kell próbálnunk ezt a lehető legjobban megtenni. A jól élünk, és a jó élet része a jó meghalás. Említettem azt, hogy 1976-ban kapott Cannes-ban fődíjat, a legjobb férfi alakítás díját a Pascal Duarte című film címszerepéért. Ez egyébként egy olyan regény volt, amelyért az írója Nobel-díjat kapott, és amelynek a népszerűségét a Don Quixotéhoz szokták hasonlítani. Ricardo Franco rendezte ezt a filmet, és abban az évben a legjobb férfi alakítás díjára jelölték Alain Delont a Klein úrban nyújtott alakításáért, illetve Robert De Niro-t is a taxisofőr címszerepéért végül ön kapta. Lehet, hogy közhelyes a kérdés, de azt gondolom, hogy annak, aki egy ilyen díjat kap, ez nem közhely, hiszen ő maga éli át. Hogy mit jelentett a pályája szempontjából ez a pillanat Cannes-ban és ez a díj? Cuando recibí ese premio, un premio muy grande, megkaptam ezt a nagy díjat, digamos que el premio cinematográfico más grande del mundo, talán a világ legnagyobb díja az Oscar díj mellett. Fue abrumador para un hombre de mi edad, yo tenía 35 años. 35 éves voltam, tehát számomra ez 36. Igen, 36 éves voltam, számomra ez döbbenetes volt. Se llenó de propuestas, de rengeteg ajánlatot kaptam, hogy ilyen és olyan filmeket csináltak. De amikor megláttam magam a képernyőn, vagy a filmvásznon, úgy láttam, hogy még sokat kell tanulnom. Tehát félretettem az ajánlatokat, és egy Fulbright ösztöndíjra pályáztam a Fulbright bizottságnál, és elmentem az Egyesült Államokba, és a Lee Strasberg-től akartam tanulni. Legalább egy évet vele tanultam. Mit akarok ezzel mondani? Ösztönzött a díj arra, hogy megfeleljek a díjnak, hogy fölnőjek a díjhoz, de ugyanakkor tanulnom is kellett. A színházban születtem, hogy így mondjam. Nunca pude dejar el teatro. Soha nem is akartam elhagyni a színházat. Siempre he mantenido el cine a mozi en equilibrio con el teatro. Mindig is egyensúlyban maradt a színházzal. Nem akartam soha, hogy a film eltávolítson a színháztól, vagy hogy a film függvényében éljek. Mert az életem a színházi szerepléshez kötődik. Az igazi forrás, az anya, a szereplés számomra a színház. Erről meg vagyok győződve. A színházban az ember játszik egy szerepet, az egész szervezetét aktiválja, sajátos módon alkalmazza a beszédet, rendkívül intenzív a közönség jelenléte, megosztja ugyanazt a pillanatot az életben velünk, és rendkívüli módon táplál is bennünket. A lényünket. Tehát szerencsém volt, de 20 éve úgy döntöttem, hogy megalapítom ezt a színházat, a Teatro de la Abadíját.
ez az igazi misszióm. Lo que yo podía aportar. Yo pensé Azt en ese momento lo siguiente. hogy yo tenía en ese momento akkoriban 51 néhány éves voltam. Tehát 20 éve hány éves is voltam? Ugye 55 éves, mondjuk. Yo pensé. Arra gondoltam. ¿Qué aporto yo siendo un actor muy bueno, muy bueno, muy bueno? Ganando mucho dinero, mucho Hogyha sok pénzt keresek, nagyon jó színész vagyok, rengeteg filmet csinálok, akkor mit hozok? Mit teszek le az asztalra? Nyilván nagyon jó az, hogyha az emberek gratulálnak, de ennél többet kell megtennem. Ennél többet kell tennem a nyelvért, az országért, a színházért. És ha valami ennél többet tehetek, akkor át kell adnom mindazt, amit megtanultam, egyrészt, másrészt pedig tovább kell tanulnom. Rengeteg mindent csináltam az elmúlt 20 évben, és azt hiszem, hogy az életem legjobb befektetése ez volt. Sokkal jobb, mint hogyha több filmet csináltam volna, vagy ha sokkal több pénzt kerestem volna. Az Teatro de la Abadía rengeteget adott. Megfigyeltem nagyon sok mindent, és a fiatalokat taníthattam, és ez megfizethetetlen. Lee Strasberg, azért kérdeznék vele kapcsolatosan is, mert olyan óriási színészek tanultak nála, mint Marlon Brando, Al Pacino, Robert De Niro, Marilyn Monroe. Ő hogyan tanított, milyen ember volt? Olvastam például, hogy ő volt az, akinek a tanácsára elkezdett ön tai-chizni. Primero, Lee Strasberg era un magnífico maestro. Kiváló mester. Un hombre con una capacidad de ver lo que le ocurre al actor. Nagyon jól meglátja mindig, hogy a színészt mi foglalkoztatja. Nem kell szó, nem kell magyarázat hozzá. Meglátja rajta. Intuíció, a tekintet. Nagyon-nagyon pontos volt. Lo que te ocurre, incluso aquellas cosas de las que uno no se daba cuenta. Még azt is, amit az ember saját magáról nem vesz észre. És emlékszem, amikor rengeteget foglalkoztam annak idején a mozgással. Jacques Lecoqcal tanultam ezt meg, és szerettem volna ezzel foglalkozni, a mozgásokkal. Hogy is van ez? A Lee Strasberg Theatre Institute-ban nem volt mozgás, csak a színésztechnika. És azt mondta Lee Strasberg, hogy amit látok rajtad az, hogy a tai chi lenne neked a legjobb. És amikor az Abadia Színházat megalapítottam, magam is tai chit folytattam, és tai chi foglalkozásokat is szerveztem a színházban. A tai chi külön kultúra. Tulajdonképpen a tudatos mozgás és a relaxáció együtt. Tehát egy tudatos művésznek ez nagyon fontos. Ami Lee Strasberg átadott, az is egyfajta amerikai formája volt annak, hogy lehet közel kerülni Stanislavskihoz, a nagymesterhez. Nem biztos, hogy az amerikai forma a legjobb. Ami biztos, viszont az, hogy amerikai szintére jól működik a moziban, a színházban, az Amerikai Egyesült Államokban. De ez az egyetlen forma. Én magam, ugye annak idején megcsináltam ugye a Pascual Duarte filmet, szerettem volna tökéletesíteni magam, de kiváló lengyel, magyar színészek vannak, orosz színészek is kiválóak, remek a brit színészek is. Természetesen la fuerza de Estados Unidos de comunicación detrás. Ez az óriási erő, amit az amerikai kommunikáció képvisel ezekben az országokban. Nagyon sok hollywoodi sztárt ismerünk, de ezek a színészek, akikről beszélek, talán nincsenek, nem forognak annyira közszájon.
Ha már a magyar színészeket is említette, ez egyébként éppen 1976 Cannes-i Filmfesztivál magyar szempontból is fontos volt, mert akkor a legjobb női alakítás díját Törőcsik Mari kapta, és 2 magyar filmet is vetítettek a versenyprogramban, Jancsó Miklós és Már Gyula filmjét is. Ezt csak azért mondtam, mert ugye éppen akkor kapta ön a legjobb férfi alakítás díját, amikor egy magyar színésznő pedig a női alakítás díját. Dolgozott Carlos Saurával, a 20. század egyik legnagyobb filmrendezője, akinek a korai filmjei éppen a Franco diktatúra folytó légköréről szóltak. 2 filmjében is játszott, az egyik, ami korábban készült ezek közül, az a Bekötött szemmel. Érdekelne az, hogy hogyan emlékszik vissza erre a korszakra. Tehát egy fiatal művész mennyire érezte akkoriban azt, hogy beleszól az életébe a politika? Vivimos con la dictadura. Megéltük a diktatúra idejét, és a diktatúra ellen éltünk annak idején Spanyolországban. És úgy intéztük a dolgainkat, hogy a munkánkat révén azért csak átadjuk az üzenetünket, a diktatúra ellenes üzeneteinket. Nyilván volt cenzúra, cenzúrázták a szövegeket, cenzúrázták a műveket, elolvasták a szövegeket, kihúztak belőle. Sobrevivimos. De túléltük. A veces era casi más interesante sobrevivir. Talán a túlélés sokkal érdekesebb volt, mint ma a piaci feltételek túlélése. Mert hogy, ha jól értem a szavait, akkor valamilyen formában ez is nehéz. Olvastam azt, hogy nemrég az El Paísnak adott egy interjút, és ebben arról beszélt, hogy ha még több pénzt vonnak el a spanyol kultúrától, akkor már kulturális öngyilkosságról lehet beszélni. Ezt a kifejezést használta. Most például választások lesznek majd Spanyolországban. Nem tudom, hogy ön ezt mennyire optimistán vagy mennyire pesszimistán várja. Színházat csináló emberként nyilván kell foglalkozni a pénzügyekkel, ezzel összefüggésben kell foglalkozni a politikával. Látom is, hogy ez érdekli. Mire számít? Hogyan alakul majd a spanyol kulturális élet? El tema, yo nunca he ocultado. Én soha nem rejtettem véka alá mi manera de pensar. Azt, hogy gondolkodom. Pero nunca, digamos, no me manifiesto políticamente. Bár politikailag nem verem nagy dobra, mert nem ez a dolgom. Políticamente, pero, hogy politikailag is megnyilatkozzak. En España, de pero todo el mundo sabe, mindenki tudja, mi manera de pensar. Hogy gondolkodom. Entonces, lo que ha habido siempre en relación con gobiernos, a különböző kormányok, amelyek másképp gondolkodnak, mindenképp egyfajta lojalitást is tanúsítanak. Tehát ezek az intézmények lojálisak. Nem kell, hogy becsapjuk egymást. Mi színházunk tulajdonképpen független alapítványként működik, és a támogatást nem szüntették meg az alapítványnak, mert jól működünk, hatékonyan működünk, művészileg is, és gazdaságilag is. És ez nagyon fontos, hogy így történjen, hogy gazdaságilag is hatékonyak legyünk, és kulturálisan is hatékonyak legyünk. Azt hiszem, hogy Spanyolország és talán Európa is un reencaje, un movimiento. Újra kell, hogy gondolja a dolgokat. Una mirada más compasiva hacia las clases más desfavorecidas. Jobban oda kéne figyelni
a kevésbé szerencsésebb rétegekre, hiszen nő a különbség a gazdagok és a szegények között. Spanyolországban rettenetesen nagy. A makrogazdasági adatok bár javulnak, de az egyenlőtlenségek rettentő mértékben megnőttek. És ez nem igazságos. Azt hiszem, a társadalom kiegyensúlyozottabb mértékben kellene, hogy működjön. Cervantes egy nagyon fontos dolgot mondott annak idején. Azt mondta, az egyik ember nem több, mint a másik, ha nem tesz többet, mint az a másik ember. De ahhoz, hogy az ember több legyen, mint a másik, az esélyeknek, nagyobb esélyegyenlőségnek kell lenni. Mert van, aki kedvező körülmények közé születik, jó anyagi körülmények közé, sok információval rendelkezik, sokkal többet tehet, mint az, aki egy munkás családba születik, nincs elég információ otthon, és nincs kultúra a környéken. Tehát sokkal többet kell behoznia. Tehát a társadalom legyen igazságosabb. Meg kell szüntetni mindazt a különbséget, amit lehet az emberek között. És azt szeretném, hogy a kormányok, vagy a következő kormány vállalja ezt a feladatot. Spanyolországban például meg kell oldani egy dolgot, ez pedig a történelmi memória. Ön is tudja, hogy nagyon nagyok a különbségek az egyes régiók között, például ugye Katalónia esetét mondhatnám. Remélem, tehát, hogy a következő kormány, akármilyen is lesz, akár ugyanez a párt adja a következő kormányt, akár más párt, gyűrközzön neki, és győzze le az egyenlőtlenségeket, fogjon hozzá a történelmi emlékeknek, Argentína, Chile, Brazília, és a többi latin-amerikai ország túlélték a diktatúrát. Franciaország, Magyarország, igen. De Spanyolországban túl hosszú ideje tart már a csend. Ez a bizonyos paktum, amit annak idején Franco halála után kötöttek meg a frankóista erők és a demokraták, hogy egyfajta békés átmenet legyen a demokrácia irányában annak idején. Remek, ez nagyon jó volt. Remek, fantasztikus volt. De családok ezrei, akinek a szüleit lelőtték annak idején, nem tudják, hogy hol nyugszanak. Digamos, todavía hay en la memoria. Tenemos mucho que trabajar. Tehát sok tennivaló van még. Hay que trabajar. Dolgoznunk kell. Kicsit visszakanyarodtunk ugye a diktatúrákhoz, például amikor Milos Formannal dolgozott együtt, a Gólya kísértetei című filmben. Ugye ez a spanyol inkvizícióról szól, de hát nyilván a kommunista diktatúráról is. Például Milos Formannal akkor beszéltek erről? Szóba került Csehszlovákia? Sí, claro. Igen. Claro. Yo conocía bien jól ismerem el cine de Milos Forman filmjeit. De cuando yo estudiaba en Alemania, még annak idején, mikor Németországban éltem és tanultam, akkor bizony elég sok Forman filmet láttam már még mielőtt. Ugye elment az Egyesült Államokba. Természetesen, hogy beszélgettem vele. Rengeteget beszéltünk ilyesmiről. Rendkívül nagy ember, kiváló művész és nagy demokrata Forman. Tema de la película. Ami pedig ayer estuve en la sinagoga. Filmet illeti. Tegnap voltam a zsinagógában. Me sentí muy conmovida. Nagyon is meghatott. Se han hecho exámenes de biología social
genética social en España. Spanyolországban sok vizsgálatot végeztek úgynevezett szociális és genetikai területen. A spanyol genetikai állományban a legnagyobb arány, ami található, az zsidó. A legnagyobb százalék, nagyobb, mint az iszlám, vagy az arab. Mert akik Spanyolországba jöttek, áttértek. A 13. században kezdődnek a programok Spanyolországban, és a 15. században, amikor Granadát beveszik, véget ér a Reconquista, és rengetegen erőszakos módon áttérnek a kereszténységre, akik korábban nem voltak keresztények, zsidók, iszlám valláshívői. Most nagyon sokat foglalkozom ezzel a kérdéssel, mert készülök egy nagy előadásra, és a Celestinával foglalkozom. Tehát, hogy is volt annak idején azokkal a zsidókkal, akik áttértek a kereszténységre. Tegnap, amikor ott voltam a zsinagógában, és éreztem a zsinagógát, nem csak láttam az építészeti megoldásokat, hanem éreztem a bőrömön, hogy hányan imádkoztak, hogy hányan fordultak meg ott a zsinagógában, hogy átéreztem, hogy ott vannak eltemetve emberek. Me preocupa mucho. Ez nagyon foglalkoztat ez a kérdés. Spanyolországban is ugye úgy gondolom, hogy igazságot kell adnunk a múltunknak, meg kell békélnünk a múltunkkal. Mint polgár és mint állam, mint emberi lény, nagyon is intenzíven átélem ezeket a pillanatokat. Magyarországon rengeteg zsidó volt, 600 000, akiket elvittek és kivégeztek. Lengyelországban, de Spanyolországban is rengeteg zsidó volt, 500 000, és ezeket kiutasították. Zsidókról beszélünk, de beszélhetünk másokról is. De hiszen ők spanyolok voltak, nem csak zsidók. Ezek a dolgok. Spanyolországban nem beszélünk arról, hogy genetikailag mennyire kötődünk hozzájuk. Most nemrég született egy törvény, vagyis mindaz a spanyol, aki a szefardi eredetét tudja bizonyítani, akkor megkapja az állampolgárságot. Tehát legalább valami már történt. Nem vagyok cionista. Ennek semmi köze a cionizmushoz. Oké. Csak azt szeretném mondani, hogy azért beszélek erről, mert tegnap átéltem a zsinagógában ezt a dolgot, és ez valahogy így a szívemen feküdt. És emiatt előjöttek önben ezek az érzések és gondolatok, igen. Ha megengedi, akkor azért kérdezném egy harmadik nagy rendezőről is, akivel együtt dolgozott, Pedro Almodóvar, az ő rendkívül különleges, sajátos világa. Mit jelent az ön számára? Gondolom, tetszik önnek, szereti ezt a furcsa világot, amelyet a filmjeiben megteremt, 2 filmjében is játszó fontos szerepet.
Sí, la primera con un papel muy importante y la segunda. Az elsőben nagyobb szerepem volt. Él me pidió un favor que le hiciera una cosa y naturalmente le hice porque el papel no me interesaba, pero él me lo pidió y lo hice kérte, con gusto. hogy szerepeljek Porque yo benne, lo admiro elfogadtam. mucho. ¿Por qué lo admiro? ¿Por qué admiro a Pedro Almodóvar? Csodálom Almodóvárt. Vajon miért? No por el éxito. Nem a sikere miatt. Lo admiro hanem porque es un hombre mert que es capaz olyan valaki, de hacernos aki képes ver una película del campo de Calatrava, que es los campos por donde iba Don Quijote. El tudja mesélni nekünk, hogy milyen az az adott terület, amiről éppen beszél. A La Mancha, vagy ahol például a Don Quijote született. Cervantes más módon, de képes arra, hogy olyan filmet készítsen, amit mindenhol megértenek, Kínában is. Almodóvar el tudja kapni a pillanatot, az idő pillanatát, a vibrálását. Ugye a 70-es évekről beszélünk, vagy a 60-as évek végéről, amikor nagyon intenzív társadalmi változások következtek be Európában. És Almodóvar meg tudta ragadni ezt a pillanatot, és valamilyen módon tovább tudta ezt adni. Most itt van nálunk Budapesten, utána mi a következő állomás? Hova fog menni, mi a következő munkája? Mi következik most? Inmediatamente mañana llego a Madrid. Holnap már Madridba leszek. Inmediatamente a preparar que al día siguiente comienza un largo rákövetkezendő napon egy nagy workshop kezdődik a Celestináról. Preparando un espectáculo que se készülünk erre az előadásra, ami majd áprilisban kerül színre. Y es un espectáculo en el que he puesto ebben az előadásban un gran empeño personal. Személyesen is nagyon sok munkám fekszik. Talán ez lesz a legjobb. Lehet, hogy egy kicsit most túlzok, de az egész életemet most színpadra viszem a Celestinával. Nagyon köszönöm, hogy eljött hozzánk. Muchas gracias. Én köszönöm önöknek.